Szinte összevesztünk, hogy kibutassa be a következő vendégünket, mert annyira... Kemény Dénes. Így van, hogy annyira boldogok vagyunk, hogy itt vagy átadom. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! A stadion a következő témánk. Ugye Orbán Viktor azt mondta, csak a nézőknek mondom, hogy ha nem akarja a főváros, akkor nem lesz se VB, se stadion. Közben pedig jó néhány sportoló, híresség, sztár, celeb, és a többi odaállt az ügy mögé, a rendezés mellé. És hát aki szintén szeretné, hogy lenne VB 2023-ban, Kemény Dénes. Miért jó Magyarországnak egy atlétikai VB? Hát mindenképpen ide hozza a figyelmet. Ezt láthattuk a FINA világbajnokságon, az úszó vízilabda világbajnokságon. Ott közel 4 milliárd tévénéző látott, amikor az a két hét zajlott itt Budapesten. Budapestről valamit, ha más nem az esemény, de hát ugye például a torony magasugrás a parlamenttel szemben az egy eléggé egyidejűleg a várost is bemutató esemény volt. A atlétikát is annyian szeretik egyébként, mint a vizesportokat? Csak egy alapsport, tehát jó esélye sokan fogják látni. Hallottam itt is számokat, kisebbeket, mint az úszó vízilabda VB-ről, de nyilván milliárdos nézettsége lenne vagy lesz bármelyiknek. Most a katari VB-nek is úgy tudom, hogy az volt. De ez inkább egy szakkérdés. Én azt tudom mondani, az elnöki időszakom alatt 4 komoly világversenyt rendeztünk, mint a Vízilabda Szövetség. Meg lehet csinálni jól, és nagyon-nagyon szereti a magyar sport szerető a magyarországi világeseményeket. 4-5-ször annyi helyet el tudtunk volna adni a 14-es Európa-bajnokságon, úgyhogy így is 85 ezer néző volt két hét alatt a Marcin. Mennyire érzi azt, hogy átpolitizált önmagában ez a kérdés is? Mert akkor, amikor egy főpolgármesteri kampányban az egyik jelölt, aki egyébként ma a főpolgármester, azt mondja, hogy stadion stop egészen addig, amíg nincs CT minden kerületben vagy minden kórházban, akkor ez önmagában egyfajta politikusi nyilatkozat. Akkor, amikor stadionokban számolnak az egészségügyel, az oktatás ügyel kapcsolatban, akkor például az atlétikai stadionnak a kérdése is, mennyibe kerül ez, és mennyiből lehetne például felszerelni a kórházakat. Mennyire érzi azt ön, mint egy háromszoros olimpiai bajnok, edző, aki sportszakmai dolgokat néz elsősorban, de most nyilvánvalóan politikai kérdésekben is valamilyen módon érintőlegesen sportolók, és ön is megnyilatkozik, hogy mennyire átpolitizált például ennek az ügye? Hát azt érzékelem, hogy az átpolitizált. Nem is örülök neki, egyrészt mert nem értek hozzá, másrészt meg azt gondolom, hogy én inkább a tényeket látom. Most az előbb fölmerült, hogy nekem az a tapasztalatom, hogy nagyon-nagyon boldog a magyar sportszerető, hogyha Magyarországon világesemény van. Utolsó 2 nap az Európa-bajnokságon visszakaptunk egy külföldi szövetségtől 120-120 jegyet, az egyiket 9 másodperc alatt értékesített, másikat meg 11 másodperc alatt, úgyhogy egy valaki csak 4-et vehetett. Tehát ez a sport oldala. Biztos vagyok benne, hogy a magyar atlétikának ez egy lökés lenne, és hogyha már a stadionstopról van szó, azt gondolom, hogy ezt szét kell választani. Az, ami most a politikában egy központi téma, azok a futballstadionok, melyek hivatásos labdarúgóknak készülnek. Ez olyan egy kicsit, mintha egy színész ugye szükségelteti a színházat, mert különben nem tudja hivatását gyakorolni. Ez teljesen más egy ilyen atlétikai stadion, mert a VB tart 2 hétig. És én láttam tanulmányokat, hogy az atlétikai stadion tulajdonképpen egy óriási tömegsportcentrum lesz a másnaptól, vagy nem tudom, ameddig lebontják ideiglenes lelátókat. Ez egy, meg kell nézni a fotókat. A láttuk egyébként, terveket. Csak mondom, közben a nézők lát. Önöket nézem, nem a... Pörögtek a fotó. Igen, tehát meg kell nézni. Én azt gondolom, hogy ha azt látjuk, hogy mi van most ott, ahol ez lenne, és mi lesz, hogyha lefújták a VB-t, mondom, a VB ez egy önálló fejezet, de az egy újabb Margit-sziget típusú, láttam egy 600 méteres tömegsport rekordtán pályát futni, és a többi, és a többi. Hát a Margit-szigetre alig tudok bemenni autóval, amikor a szigeten, az uszodában van dolgom, annyi ember sportol. És azt látom, hogy Délpesten, Délbudán ez sokkal nehezebb. Illetőleg például a Kopaszigáton már van, azt is borzasztóan használják. Hadd kérdezzek valamit, ami kifejezetten önnel kapcsolatos. Ugye a példaállítása. Pontosan tudjuk, ha Bush elnök úgy mondta el a beszédét, hogy hát a mögött parlament volt, akkor az amerikai azt mondja, hogy nézd már, de gyönyörű épület, hol van ez, nézzük meg. Amikor önök Sydneyben felértek például a csúcsra,
akkor ön például tudja, hogy hány gyerek vízilabdázott, és mondjuk a harmadik olimpiai bajnoki címe után ehhez képest hány gyerek vízilabdázott Magyarországon? Örülök ennek a kérdésnek, mert ugye nem beszéltük meg, hogy ezt a kérdést. Tényleg nem kell beszélni. Tudnélik, minden egyes komolyabb eredményünket követően azonnal több százal több gyerek jött le az úszodába, mert nézik a televízióba, vagy a helyszínen, hogyha tudják az eseményeket, és megjön hozzá a kedvük. A csapat, amikor elkezdte az eredményeket elérni, 1500 igazolt utánpótlás vízilabdázó volt az országban, tekintettel arra, és ez egy alacsony szám, de hát ezt csak úszodában lehet csinálni, és abból meg az lényegesen kevesebb van, mint tornateremből vagy más sportlétesítményből. Amikor én befejeztem az edzői munkámat, akkor 4-szer ennyi gyerek volt már az országban. Tehát 1500-ról fölment 6000-re az igazolt utánpótlás gyerekek száma. Tehát azt gondolom, hogy az atlétikai VB maga megmozdíthatja egy kicsit azt, akinek erre szüksége van. Azt tapasztalom, hogy jobb lenne, hogyha belépőjegyeket vásárolnánk uszodába, vagy más sportolási lehetőségre, többet és kevesebb pénzt költenénk a patikába. Tehát azért az úszodát is már elkezdték szitokszóként használni, hogy mennyi úszoda épül. Úszodát nem csak a vízilabdások meg az úszók használják, ott tanulnak meg a gyerekek úszni, ott lesz az a felnőtt egészségesebb, aki egyébként már tud úszni és szívesen jár, és ugyanezt tudom mondani ezen az atlétikai stadionon a tervek szerint, hogyha vége van a VB-nek, nem csak futókör lesz, hanem ez a klasszikus erdei tornapályák körbe, tehát ott lehet, közel vannak az egyetemek, rengeteg diák. Tehát mindenféle szabadidősport is így lesz. Ez egy tömegsport helyzet, szóval nem keverném össze a stadion stop szóval, ami mondom a hivatásos labdarúgók színháza. Egyébként mennyire lenne szerencsés erről egy népszavazás? Még az is előfordulhat, hogy lesz van rá kezdeményezés, hogy kezdet. Ez politika, én erről azért nem szeretnék beszélni, mert volt már egy ilyen eset az olimpia kapcsán, hogy pályáztunk volna az olimpiára, azt se tudjuk, hogy megnyertük volna, vagy sem, és népszavazás sem történt, csak fölmerült, hogy lehetett volna, mert összegyűlt annyi aláírás, hogy lehet népszavazás. Ez már szint tiszta politika, és abban tényleg nem mennék bele. Ugyanakkor azt is látja, hogy a politika fog erről nagy valószínűséggel dönteni. És mégis a sportolók, és például ön, mint az ország egyik legismertebb sportvezetője, és hallatja a hangját. A politika például megkérdezi önt? Nem tudom, meg fognak-e kérdezni, hiszem a holnap végén lesz erről döntés, de én jó néhány polgármestert, kerületi polgármestert, aki majd erről szavazni fog, ismerek. És például Angyalföldnek tehát a 13. kerületnek a polgármester, a Tóth Józsi, nagyon-nagyon régóta ismerem, borzasztó sportszerető, kizártnak tartom, hogy ne támogasson egy olyan kezdeményezést, ami egyfelől egy sportesemény, másfelől pedig egy tömegsport helyszín lesz hosszú távon. Ha megkérdeznek, elmondom a véleményemet is. És ez már szintén szintiszta politika. Köszönjük szépen, hogy itt járt nálunk. Szépen.